Atyának végtelen kegyelméért, amit fenntart még felettünk. Látjuk, hogy mi gyöngéden tekint ránk, és tekint bennünket nyája, tagjának, bárányának. Bevezetésül úgy tudok felkiáltani Zsoltáríró szavaival, 36. Zsoltárból olvasom a 8 verstől a 10-ig. Így hangzik. Ó Isten! Milyen drága te kegyelmességed! Az embernek fia, te szárnyadak árnyékába menekülnek. Dúsrakodnak házadnak bőséges javaiban, megitatod őket gyönyörűségét folyóvizéből, mert nálad van az életnek forrása, a te világosságod által látunk világosságot. Felismerjük-e, amit a Zsoltáríró felismert, hogy ó Isten, mi drága te kegyelmességed. Felismerjük, hogy Isten minden eljárása velünk szemben kegyelemből történik, irgalmasságából, mert megmenteni akar. Ezért neki vannak bőséges javai, amiben gyermekeit részesít, hogy dúsrakodnak házadnak bőséges javaiban, megitatod őket gyönyörűségét folyóvízéből. Ebben kíván részesíteni, és részesítette gyermekeit minden időben, hogy őszinte szívvel éhezték, szomjózták és keresték az igazságot. Mert nálad van az életnek forrása, a te világosságod által látunk világosságot. Korunk emberisége kérkedik a felvilágosultsággal. Kérkedik tudományával, műveltségével, kultúrájával, minden ismeretével, hogy mi mélyre és mi messze hatott már mindezekben. De vajon helyes-e, valódi-e, igazi világosság-e az, amivel részesülnek, és amit nyernek és meríthetnek? Mert a Zsoltáríró azt mondja, a te világosságod által látunk világosságot. Mindaz, ami nem Istentől ered, mindaz, amit nem Isten lelke ihlet, nyilatkoztat ki, tár föl, az nem lehet világosság. És az emberiség hiába kérkedik azzal, tudjuk. Csak azt mondhatjuk, amit a János apostol mondott, az egész világ gonoszságban vesztegel. Ézsás profita mondja, sötétség borítja a földet és éjszaka a népeket. Ebben az állapotban van a világ az ő felvilágosultságával, tudományával és ismeretével. Nem Isten igéhez megyünk, folyamodunk, és Isten igéjén keresztül megismerjük, amit a délután említettük, az ő tervét, az ő szándékát, hogy megváltás művét hogyan akarja végbe vinni, és hogyan megy is az végbe. Haladjunk tovább a jövendőlések tanulmányozásában, hogy a jövendőlések mit mondanak, és hogyan igazolják ezt az események napjainkban, hogy a történelem valóban bizonyítja Isten szavának teljesedését. És ezen az alapon nyugodtan bízhatjuk magunkat őre, támaszkodhatunk arra, és követhetjük azt tudva, hogy ezen a vonalon és úton Istenhez juthatunk. Mint ahogy sokan jelképezik Istent egy nagy hegyen ülve egy trónon. A hegynek különböző oldalán körül mind útak vezetnek fel Isten felé, a hegy csúcsa felé. Azzal a gondolattal, hogy mindnyájan Isten felé törekszünk, Istennek szolgálunk, és végül Istennél találkozunk. Ezt mondják a különböző egyházak és vallások. Mit mondunk mi? Mi azt mondjuk, hogy csak az az út, amely Istentől ered, az az út, amely hozzá vezet. Igaz? A sok út a hegy körül találhatnak ki emberek, felfedezhetnek utakat, módokat, elméleteket, tantételeket, alapíthatnak egyházakat, vallásokat, de azt mind az ember hozza létre, az ember alapítja, és azon az alapon, azon a vonalon, azon az úton akar Istenhez jutni. De mivel nem Istentől ered, nem ő nyilatkoztatta ki, ezen nem is fognak hozzájutni. Bármi őszintén haladunk egy téves úton, mert el akarunk meghatározott célhoz, de az út, amelyen haladunk, téves. Bármi őszinték is vagyunk.
Bármi komolyak is vagyunk, de az az út akkor sem fog a célhoz vezetni. És nekünk ezért kell az Úrhoz folyamodnunk. A te világosságod által látunk világosságot, mondta Zsoltárról. Mi is ezen a vonalon keressük a világosságot, és akkor helyezzük ránkat arra biztos útra, amely Istentől ered, és így biztosak lehetünk, hogy hozzá is fogunk jutni. Haladunk tovább, itt mond Ámos próféta, 3. rész 7. versében. Ismerhetjük ezt a szöveget. Ámos 3. 7 vers. Mert semmit sem cselekszik az én Uram, az Úr, míg meg nem jelenti titkát az ő szolgáinak, a profétáknak. Isten bármikor valamit tett, valamit cselekedett, először küldte az ő profétáit, a szolgáit. Mondd meg! Jelentsd ki! Kiáltsd! Ha tudják meg! És ezen az alapon mondta, íme, előttünk adtam a jót és a rosszat, az életet és a halált, válasz. És az emberek bizony válaszol. Mielőtt Isten tenni valamit, vagy megenged, hogy történjen, először kijelenti az ő szolgáinak. Lássák meg, mi fog következni. Tudjanak felkészülni, és tudjanak a helyes utat választani, vagy irányt választani, hogy haladjanak és cselekedjenek. Megyünk tehát tovább, kiindulva, Dániel 7 rész 25 verstől, hogy helyesen tudjuk meghatározni az eseményeket, az események menetét, összhangban a proféciával. Először tehát meg kell határoznunk egy időpontot, a kezdeti időpontot, ahonnan kiindulhatunk. A jövendőlés azt is kijelenti. És ha megtaláljuk a helyes kiinduló pontot, követve az eseményeket, a jövendőlést és az eseményeket, akkor biztosan helyes értelemre és ismeretre jutunk. Dániel 7, 25-26 versében ezt mondja a próféta, amit látott. A 10 szarv pedig ez. Ebből az országból 10 király támad, és más támad utánok, és különb lesz mind az előbbiek, és 3 királyt fog megalázni. És sokat szól a felséges ellen, és a magasságos egek szenteit megrontja, és véli, hogy megváltoztatja az időket és a törvényt, és az ő kezébe adatnak ideig, időkig és fél időig. Itt egy gép alapján látjuk Dániel jövendőlése alapján a 4 világbirodalom keletkezését, fejlődését. Dánielnek 4 fenevad képében lettek bemutatva a birodalmak, ahogy egymás után következnek. Babilonia, Médo-Perzsia, Görögország és Róma. És amikor Dániel érdeklődik, hogy mit jelentenek ezek, az angyal jön, és mondja néki a 17 versein. Ezek a nagy állatok, mik 4-en voltak, 4 királykig támadnak a földön. Tehát maga az angyal magyarázza meg. 4 állat, 4 király. Tehát ez 4 birodalom. Támadnak a földön. Akkor mondja Dániel, bizonyosan kíván így tudni a 4. állat felől, mely különbözik mindazoktól, mely rendkívül rettenetes vala. Vasfogai érckörmei valának, falt és zúzott, és a maradékot lábaival összetaposta. A 10 szarva felől is, melyek a fején valának, és afelől, amely utóbb növekedik, és 3 esély ki előle. És ennek a szarnak szemei valának, és nagyokat szóló szája. Itt látjuk. Itt van szemléltetve. Itt a 10 szarval, de a 10 szarból kinő egy 11. De a 11. szarv 3 király, 3 szarv kiszakítása árán jön létre, azaz 3 királyt aláz meg, 3 ország legyőzése árán jön létre, fejlődik a 11. És látjuk, amikor ezt magyarázza, erre adta az angyal azt a magyarázatot, hogy ebből az országból 10 király támad, és más támad utánuk. 3 királyt fog megalázni. Melyik lehet ez? A 10 király Európa 10 ország, lombardok, herulók, frankok, germánok, szujevók, stb. Ezek a mostani európai országok. És ezekül a 11. Ez melyik lehet? Tehát
Ez már maga a római birodalom. 10 király, a római birodalom belül, 10 királyság, ami kialakul, ez a pápai Róma, keresztény Róma, amely szarvnak, látjuk emberszemekhez hasonló szeme, és nagyokat szóló szája van, és sokat szól a felséges ellen. Magasságos egek szenteit megrontja, és megváltoztatja időket és a törvényt. Mondja pontosan a jövendőlés. Hogy helyesen megértsük, először legyünk figyelembe, mikor vette kezdetét, hogy mikor lépett hatalomra, jutott hatalomra ez a birodalom. Ettől kell kiindulnunk, ennek a létrejövetelétől, mert ezt mondja tovább, hogy az ő kezébe adatnak ideig, időkig és fél időig. Részletezni fogjuk ezt az ideig, 1 év, időkig 2 év, az plusz 3 év, és egy fél idő, 3,5 év, 42 hónap, 1260 nap. Ezt a 3 kifejezést találjuk ugyanez erre az eseményre, ezekkel a kifejezésekkel 1260 napot, profécia értelemben 1 nap 1 év, 1260 év. Most nem akarok szöveget, mert akkor eltelik az idő, ha mindenre idézem a szövegeket. De tudjuk, tehát meg van írva, ideig, időkig, ennek a kezébe adatnak. Attól kezdve, hogy a 3 király kiszakítatott. Azt mondta nekem egy illető, amikor beszéltünk a proféciáról, Sándor. Ti a hasazókra üttök, mondtok egy számot, és azt mondjátok, hogy ez úgy van. Hát mi a bizonyíték annak, hogy ez valóban úgy van. És nem csak a hasazókra ütve mondhatok egy számot. Mondom neki, figyeld meg. Ez a 11. szar akkor fejlődött, jutott hatalomra, mikor a 3 királyt megalázta. Amíg a 3 királyt nem alázta meg, addig nem volt. Miután megalázta, akkor kezdődött az uralom és hatalma. Ez mikor történt? Milyen hatalmakat jelent? Mikor történt? És attól kezdve számít az 1260 éve. Érthető, amit akarok mondani? Érthető? Tehát melyik az a 3 király, amit megalázott? Mikor történt a 6. király megalázása? Akkor jutott hatalomra, és attól kezdve uralkodik 1260 évig. Tehát nem értjük se korábból, se később időről. Ez a 3 király történelem szerint is, aki egy kicsit ismer a történelmet, hogy Rómát be akarták venni, mikor megkezdődött a népvándorlás, a longovárdok, herulok, osztrogótok, azaz keleti gótok. Hallottunk erről a történelemben? Ez a 3 nép volt az, amely megtámadta Rómát. Ezek a országok lakói nem katolikusok voltak. Ezek ariánusok, ariánus hívők voltak. Ariánusok eredtek Árius püspöktől, aki egy alexandriai pap volt, és ezt tagadta Krisztus istenségét, csak azt vallotta, hogy Krisztus Istenek legfőbb teremtménye volt, ezt vették át a Jehova tanúi, és ezért Áriuszt a Biblia legnagyobb emberei között tartják számon Pál apostolral együtt. Jehova tanúi ezt. Tehát sorolja. És kérem szépen, ezek a népek elfogadták Áriusnak az elméletét, és így lettek ariánusok. És meg akarták támadni Rómát, és ők akartak programra jutni. És amikor megtámadták Rómát, először longovárdok, herulok. Herulok, vandálok, gótok. A herulok, vandálok, nem a longovárdok. Herulok, vandálok és a gótok megtámadták. Utoljára a gótok, nem térünk ki előtte a 2-re. Utoljára a keleti gótok támadták meg Rómát. A római püspök behívta segítségükre a római császárnak, Justiniannak a hadseregét. Justinian hadserege be is vonult Bélizár vezetésével, és akkor körülvették a gótok egész Rómát. 536-ban. 536-ban.
és kezdődött egy olyan csata, olyan háború, hogy azt mondja egy történetíró, ha egyetlen őrszem vagy katona egy percig elalszik, Róma örökre elesett volna a kereszténység számára. Olyan komoly háború kezdődött akkor. 2 évig tartott. 2 év után a gótok visszavonultak, Róma felszabadult, és az ariánusok önként behódoltak, katolizálódtak, katolikusokká váltak. De nézzük meg a profécia pontosságát. Előtte történt egy másik esemény. 533-ban Justinian pogány császár átadja a hatalmat a római püspöknek. Jövendőn is ezt így mutatja be. Jelenések könyve, 13 rész, második vers. És a fenevad, amelyet láték hasonlóval a párduchoz, és az ő lábai, mint a medvé, szája, mint az oroszlán szája, és a sárkány adá az ő erejét, annak és az ő királyi székét és nagy hatalmat. Átadta a hatalmat pogány Róma keresztény Rómának. 533-ban történt ez. 536-ban megkezdődik a 2 nagy csata, háború, tart 538-ig. 538-ban, tehát akkor felszabadult Róma, és a püspök elkezdhette gyakorolni azt a hatalmat, mert Justinian 536-ban ráruházott. Felolvasom a rendeletet, nem baj? Nem. Az elsőbség hivatalos elismerése az 1260 év kezdete. Justinian császár Krisztus után 533-ban egy császári rendelettel általános érvényességi levelet tett közzé, melyben a római püspököt az egyházak feltétlen fejének minősíti. Többek között ezeket írja. Mi arra törekedtünk, hogy Kelet egész területén az összes papokat őszentségének rendeljük alá, mivel hogy nem akarjuk tűrni azt, hogy az egyházi ügyével kapcsolatban egyetlen szó is elhangozzék anélkül, hogy megelőzőleg őszentsége, mint az összes egyházak feje elé ne terjesztessék. Mert miként előbb is mondottuk, buzgón törekszünk arra, hogy dicsőségét és pápai trónjának hatalmát minden tekintetben emeljük. Ez hangzott el 533-ban. De csak papíron létezett. Nem tudod gyakorolni. 2 évvel vagy 3 évvel később, 5 évvel később, 538-ban a fegyverek juttatták uralomra a római püspököt. Ez történelem. Ez a harmadik szarv, tehát a kelti gótok, mert 538-ban legyőztek. Ettől kell kezdeni az 1260 évet, ami meg van jövendő, hogy 1260 évig fog uralkodni. És 1260 év meddig terjed 538-tól? 1798-ig. Mi történt 1798-ban? Francia forradalom. A francia forradalom idején Napóleon először 1793-ban a francia konvent, azaz a törvényhozó testület, a parlament, betiltott minden egyházi gyűlést és vallást. Tehát amit 533-ban Justinian pápasat kiemelte, 1793-ban a francia konvent megmondta, megtiltotta. 1960-ban. 538-ban fegyversegítette a püspököt uralomra, 1798-ban Napóleon tábornok a Berthier bevonult a Párizsba, 6. Pius pápát fogságba vitte, és aztán börtönből börtönbe vitték, míg egy erődben meghalt. 1798, vagy 1260 év. Itt látjuk a profécia jövendőlés. Azért mondom, kiindulási pontja a harmadik szak kiszakítása, a gótoknak a legyőzése, 538, és befejezése a francia forradalom. 1264 pontosan teljesedében eddig fog uralkodni. Ezt mondta a jövendőlés. Ez teljesedett. Azt hitték, hogy többé
a pápaság nem áll helyre. A jövendőlés erről az állapotról azt mondja, a Jelenések 13. 3. versében. És látám, hogy egy az ő fejei közül, mint egy halálos sebbel megsebesítetett, de az ő halálos sebe meggyógyítaték, és csodálván az egész föld követi a fenevadat. A halálos sebet kapta a pápaság 1798-ban, mikor 6. Pius meghalt fogságban, és az új pápának a megválasztása meg volt tiltva. Azt hitték, hogy a pápaság örökre megszűnik. De begyógyul. Már ez később évek folyamán. Eddig tartott a katolikus egyház uralma, a meg volt jövendőle. Nézzük meg, hogy a sátán hogyan változtatja eszközeit. Először dolgozott a pogányság által. Részletesebben, ha mondva, itt mondja a veres, a sárkány, 12 részben, ez pogány Róma. Pogány Róma egy nagy vallási rendszer. De a pogányság elveszíti befolyását a nép felett, akkor sátán válassza a keresztény Rómát. Ekkor adja át a hatalmat keresztény Rómának. Keresztény Róma, látjuk hova jut, elveszíti a befolyását, sátán megint egy másik eszközt választ. És melyiket válassza? Jelenések 13 rész, 11 versében, azután láték más fenevadat feljönni a földből, akinek 2 szarva vala a bárányihoz hasonló, de úgy szól vala, mint a sárkány. Mind a 3 fenevad a sárkánytól van vezérelve. Sárkány vezérel. Uram. Egyik maga a sárkány, akit sátánnak is nevez a Biblia. A másiknak ő adja át a hatalmat. Itt a 3. fenevad bárányhoz hasonló, szelídnek látszó, de mikor megszólal, úgy szól, mint a sárkány. Ez is látszik, hogy az ő lelkületétől van uralma. Tehát ugyanaz az indító és mozgató, rúgó hatalom, amely az első 2-t is jellemezte. Bár szelídnek látszik. És ez a különbség ezen fenevad és az előbbiek között micsoda? Az előbbi fenevadakat nem olvastuk, mert a kép mutatja, hogy mindegyik a tengerből jön föl. Mind a tengerből jön föl. Ez is a tengerből jön föl. Látékfenevad feljönne a tengerből. És mit jelent a tenger? Mit jelentenek a vizek? Jelenések könyvében olvassuk, hogy a vizek azok, amelyeket láttál népek, nemzetek, sokaságok és nyelvek. Azaz, az egyik birodalom a másiknak a népek háborúja, a nemzetek egymás közt folyó háborúja közepette jön létre a vizek, és így jön létre az egyik a másik után. A negyedik is így jött létre, de viszont a kétszarú fenevad, ez már nem valami szép, 2 szarva van, ez a földből jön fel. Ez nem a népek és nemzetek között egymással folyó harc és háború által következtében jön létre, hanem feljön a földből csendesen, magányosan, békességben. Egy író jellemezte abban az időben, mint valami fa. Szépen növekedtünk nagyjá. És ezért nem a keleti földrészen kell keresni, európai földrészen, ahol állandóan dúltak a háborúk a népek, nemzetek között, hanem a nyugati földekén kell keresni, ahol ez nem volt. És ez az Egyesült Államok. Ez a 2 szarva fenevad. A 2 szarva jelképezné a köztársasági állam, protestantizmus. Ez a 2 fő alapelve volt. A teljes lelkiismereti szabadság, protestantizmus, mindenki lelkiismerete szerint szolgál Istennek, és a köztársasági forma, nem császárság, nem királyság, ami Európában uralkodott. Ez a hatalmi jelképe. És amikor úgy szól vala, mint a sárkány, bár szerintnek látszik, de egy államnak, egy országnak szólása, az micsoda? Az ő törvényhozó intézet által hozott rendeletei, törvényei. Ez a szólása.
És hogy úgy szól, mint a sárkány, mutatja, hogy ugyanolyan formában fog uralkodni és rendeleteket hozni, mint az előbbiek. Azaz, uralni akarja a lelkiismeri szabadságot, eltipolni a többi vallásokat, és kényszeríteni az embereket. Na most így jutunk el a mi időnkre. Így jutunk el. Mert a profécia azt mondotta, hogy a 4. fenevad után, hogy halálos sebet megkapta, hogy azután láték más fenevadat feljönni. Tehát a 4. fenevad után látja feljönni a kétszarú fenevadat. Azután fejlődik ki, és jut hatalomra. Azaz, 1798-as francia forradalom után fejlődött ez nagyjá, hatalommá, birodalommá. És ennek az idejében élünk most, ahogy alakulnak ki, amíg itt le vannak írva a Jelenések 13 rész 11 versétől. Olvasom tovább. És az előbbi fennevadnak minden hatalmasságát cselekszi ő előtte. És azt is cselekszi, hogy a föld és annak lakosai imádják az első fennevadat, amelynek halálos sebe meggyógyult valam. És nagy jeleket tesz, annyira, hogy tüzet is hoz vele az égből a földre az emberek láttára. És elhiteti a földnek lakosait a jelekkel, melyek adatának néki, hogy cselekedje a fennevad előtt, azt mondván a föld lakosainak, hogy csinálják meg a fennevadnak képét, aki fegyverrel megsebesítetett vala, de megelevenedett. Ez a kétszarú fenevad mit tesz? Előbbi fennevadnak minden hatalmasságát cselekszi. Azt mondja a föld lakosainak. Ez mutatja, hatalom nép kezében van. Tehát demokrácia. Azt mondja, hogy imádják az első fennevadat. Nagy jeleket tesz. Itt látunk spiritizmust kiemelkedni, jelek és csodák által, elhited a földnek lakosait a jelekkel. A spiritizmus hogy fejlődik ki? Azon kívül pedig ebben látjuk a ökuméniát. Amikor a különböző egyházak, először a protestáns egyházak egyesülnek egymással, együtt munkálkodnak, szövetséget alkotnak, és ez az egyesült protestantizmus behódol a katolicizmusnak. Csinálják meg az előbbi fennevadnak a képét, utánozzák azt, imádják azt, vegyék fel képét, vegyék fel bélyegét. Ezt teszi a protestantizmus. Napjainkban ennek a kialakulásában vagyunk. Az ökuménia, ez az együttmunkálkodás, az egész földre kiterjedő uralom. Ez most nagyon-nagyon mértékben, nagy lendülettel halad előre és terjed. A protestáns egyházak már régen, a múlt század, 1950-es, 60-as évek óta egy gyors folyamatban van a protestánsok egyesülése, amikor megszűnnek, nem hogy külön egyház testület lenni, megtartja mindenki testületét, csak megszűnnek egymás ellen dolgozni, megszűnnek olyan missziómunkát végezni, hogy egyik egyház a másik egyházból térítsen magához lelkeket. Mert, ahogy az előbb említettem, Isten a magasban, a hegy csúcsán trónol, mindannyian Istenhez törekszünk, ti azon az úton, mi ezen az úton, végül Istennél mindjárt találkozunk. Ez az együttmunkálkodás alakul ki a múlt 150-es, 60-as éve óta. Rendkívüli nagy lendülettel halad előre. Tegnap előtt kaptam egy e-mailt, 2 újságot küldött Sanyi bácsinak. Az egyik az, hogy a Norvégiában az összes protestáns egyházak hogyan tömörültek egy szoros egységbe. Az összes protestáns egyház. A másik Amerikában egy hasonló. Ezek most legjobbak. És már mióta történik ez? Már évek, tizedek óta van, hogy az amerikai újságban a protestantizmus hogyan harcol azért, hogy ünnepeljék meg szigorúban a vasárnapot, rendeljék el a nagy centrumok, vásárok, stb. Üzemek bezárását, mert Isten nem védheti meg ez országot, azért érik ezt az országot ezek a rettenetes csapások, amik vannak. A társadalom azért jutott ebbe a mély állapotba, amiben van,
mondhatjuk, hogy mi is vagyunk már, mert Isten nem áldhatja meg a népet, mivel nem szentelik meg az ő napját, a keresztény szombatot, ez a vasárnap. És ezért ezt követelik. És azon dolgoznak, a protestansizmus összefog, újságcikkek foglalkoznak ezzel, kérdések és válaszok, felcél kérdés, hogy a protestánsnak a céljuk olyan elnököt választani, amely a vasárnapot szigorítani fogja. És Dél-Amerikában volt egy másik nagy konferencia, az összes egyházak képviselői együtt voltak, és szintén a vasárnap szigorítása mellett törtek láncsát, kihangsúlyozva, hogy harcolni kell az adventisták ellen, törekedni kell őket lehetetlenné tenni, elkobozni javaikat, vagyonokat, stb., mert az adventisták azok, akik a legjobban harcolnak és prédikálnak a vasárnap megszentelése ellen. Ez fejlődik most. És itt azt mondja, hogy csináld meg a fennevat képét, aki fegyverrel megsebesítetett való, de megelevenedett. Mi a kép? Mi a kép? Nagyon egyszerű, tessék. Nagyon egyszerű. A valódinak, az eredetének a másolattól. Nem? Ez a kép. Valaminek a kép mása. És csinálják meg az előbbi fennevatnak a képét, azaz utánozzák le a katolikus egyházat, ahogy a katolikus egyház üldözte a más hitben lévőket, ugyanúgy telje meg a protestánsizmus, hogy tiltsa be a különböző felekezeteket, amelyek nem velük együtt hisznek és cselekszenek. Ezért célja, adatik még, hogy a fennevad képben lelket adjon, hogy a fennevad képe szóljon. Tehát a kép megvan, a szándék megvan, csak nincs benne még élet, nincs benne erő, nem tudják még érvényesíteni. De még arra jutnak el, hogy íme, azt adatik néki, hogy a fennevad képben lelket adjon, életre keltse, hogy ne csak elméletek, ne csak szándékok, ne csak tervek legyenek, hanem adják ki a rendeleket is minden más hitben lévők ellen, hogy akik nem készek meg szentelni a vasárnapot, elfogadni azt, azok megöletessenek. És ezért adja ki a rendeletet. 16-17 vers. Azt is teszi mindenkivel, kisinyekkel és nagyokkal, gazdagokkal és szegényekkel, szabadokkal és szolgákkal, hogy az ő jobb kezükre vagy homlokukra bélyeget tegyenek, és hogy senki se vehessen, se el ne adhasson semmit, hanem csak akin a fenevad bélyege, vagy neve, vagy nevének száma van. Itt vagyunk, tehát ez jövőben lesz. Most vagyunk ennek a folyamatnak a kialakulásában. Az ökuméniának egyes erősödésében, az egyházak tömörülésében, hogy tömörülnek a protestáns egyházak, és amikor tömörülnek a protestáns egyházak, jelenések 17-13 szerint, ezeknek egy a szándékuk, erejüket és hatalmukat is a fennevadnak adják. Tehát átadják az első fennevadnak. Erejüket, szándékokat a fennevadnak adják. És így fog a sárkány, mert mindegyik a sárkánytól van uralva, tőle ered a régi kígyó, ki nevezhetik ördögnek és sátánnak, így fog dolgozni és munkálkodni a protestáns egyházak által. Ezért mondjuk azt, többször említettem, amikor azt mondják, hogy jaj, most ez a pápa, jaj, most az az amerikai elnök katolikus, nem attól kell félni, hogy mit tesz a pápa. Mit tesz Amerika? Mikor lép Amerika ilyen irányba, hogy feladja a jövendőlés szerint alkotmányának minden pontját? Dönteni fog a lelkismeri szabadság ellen, és eldönteni, hogy akik nem készek nem behódolni, és teljesíteni a rendet, hogy imádják a fenyevalat, annak képét vegyék fel, bélyegét, azok sem nem vehetnek, sem nem adhatnak, hanem megölettessenek. Mikor jut Amerika ebbe az állapotba? Utolsó történelmi esemény, ezt 17 éves koromtól kezdve mondtam, utolsó történelmi esemény a protestáns egyházak egyesülése. Protestáns egyházak egymással, és az egyesült protestánszizmus behódolása a katolicizmusnak. És ők fogják a pápaságot kiemelni. Hogy is történik? A pápaság csendben várja a maga sorsát. Ő vár, nyugodtan vár. Harcol értük a protestánsizmus. Ebben az időben élünk az egyházak vonalán.
csak akik nem figyelik, nem veszik figyelembe a híreket, az eseményeket, azok talán nem ismerik fel, hogy milyen mértékben halad ez előre. Egyszer azt hallottam a rádióban, ez az egyesüléssel kapcsolatban, hogy ez az egyesülés folyamata úgy van, mint mondjuk valaki ül egy repülőgépen, ő úgy érzi, hogy egy helyben áll, vagy ül. De a repülőgép maga 900 km sebességgel halad előre. Na most így vannak ezek az események is. Nem vesszük észre, mintha minden egy helyben állna, de a kulisszák mögött oda ilyen hatalmas gyorsággal haladnak előre az események. És ez még jövendős. És ha megfigyeljük protestáns gyülekezetek helyzetét, állapotát, viselkedését, magatartását, felismerjük benne ezen jövendőléseket, ennek a szöveg magyarázata, ennek a fejezetnek, hogy Amerika hogyan fogja ezt cselekedni, tudjuk, hogy Whitestone keresztül a profitaság lelke 1888-ban adtak ki a könyvet, amely ezt először magyarázza. És abban magyarázza azt, hogy az amerikaiak fel fognak lépni azzal az igénnyel, vallással, hogy amit az előbb mondottam, hogy Isten azért nem áthatja meg ezt a népet és nemzetünket, mert a nép nem szenteli meg a keresztény szombatot, azaz a vasárnapot, és hogy mind azok az okai, akik ezzel ellen vannak. Ezt 1888-ban volt leírva, és most egy pár évvel ezelőtt ugyanez jelent meg újságcikkekben kívülről, mintha azt adnák vissza, szó szerint. Ez a jövendőlésre teljesedik. Ez van az egyházak esetében, napjainkban, tehát mik mennek végbe most. Mi megy végbe a társadalomban? Illetve nem csak a társadalomban, a népek és a nemzetek között. A másik jövendőlés, ami teljesedik előttünk, vagyis a teljesedését látjuk napjainkban. Ez a, hát ez ugye azért mondom, alacsony, nem tudom, látható? Ez itt egy térkép. Oroszország, Kína, Afrika, itt Judea, vagy India, és aztán itt van Jeruzsálem. Nyilak vezetnek Jeruzsálemhez. Ezek a nyilak. Melyikről szól ez a jövendőlés? Ez is egy jövendőlés, ami ezután fog beteljesedni, de napjainkban van, kialakulóban. És ezt szemlélhetjük, szemeinkkel élesen láthatjuk, hogy napjainkban hogyan alakul ez ki. Ez pedig a Jelenések 16 rész, olvasom a 13, 14 és 16 vers. És láték a sárkány szájából, és a fenevad szájából, és a hamis profita szájából 3 tisztátalan lelket kijönni, a békákhoz hasonlókat, mert ördögi lelkek azok, akik jeleket tesznek, akik elmennek a földnek, és az egész világnak királyaihoz, hogy egybe gyűjtsék azokat a mindenható Isten a nagy napjának viadalára. Egybe gyűjték azért őket a helyre, melyet zsidóul Armagedonnak neveznek. Utolsó nagy háború a világon melyik lesz? Az Armagedoni háború. Amikor napkelet felül való királyoknak út készítessék. Egybegyűjték őket a helyre, mely Armagedonnak neveztetik. Ezeket nevezték már régen, gyermekkoromtól kezdve. Sárga veszedelem, keleti veszedelem, népfajok harca, ez fog bekövetkezni. Ez lesz Armagedon. Ez lesz a 6. csapás. És ez Jeruzsálem körül, ott van Megiddo völgye, és az jövendőli, hogy mi történt Megiddónál Jósafát idejében, amikor babiloniak elpusztították Jeruzsálemet, meg milyen harcok voltak, és ahhoz hasonlítja ezt. Itt a népfajok harca. Látjuk kialakulni arabok. Hogy fognak össze? Irán, melyik? Irak. Látjuk ezeket. A többi arabok, palesztinok. És ezek mind Izraelt meg kell semmisíteni. Arról van szó?
El kell törölni Izraelt a földről. Ne akarják semmisíteni. És most keletiek állnak ezen mellé, az arabok mellé, nyugat áll a Izrael, zsidók mellé. És végül a két tábor össze fog csapni. Így mondja a jövendőlés. Jóel könyvének 3. részéből olvasok, a 9. verstől. Hirdessétek ezt a pogányok között, készüljetek harcra, indítsátok fel a hősöket, járuljanak elé, jöjjenek fel mindjárt a hadakozó férfiak. Kovácsoljátok szántóvasaitokat kardokká, kaszálytokat dárdákká, mondja beteg is, hős vagyok. Siessetek és jöjjetek el ti népek mindenfelől, és seregeljetek egybe, ide vezest, Uram, a te hőseidet. Serkenjenek föl, jöjjenek fel a népek Josafát völgyébe, mert ott ülök törvényt, hogy megítéljek minden népeket. Ereszétek neki a sorlót, mert megérett az aratnivaló. Jertek el, tapossatok, mert tetézve a kád. Ömlenek a sajtok, mert megsokasult az ő gonoszságuk. Tömegek az ítélet völgyében, mert közel van az Úrnak napja az ítélet völgyében. Itten sajtóról beszél, tetézve a kád. És az Úr ide vezeti tömegeket az ítélet völgyében. Annyira fellelkesül a nép, annyira egyik nép a másik ellen harcol, hogy a beteg is azt mondja, hogy hős vagyok. Ennyire föltámad a gyűlölet az egyik nemzetfaj a másikkal szemben. És a beteg is megy harcolni. Tapasztalatjuk, hogy most miket végeznek, öngyilkos merényletek. Vagy olvasunk ugyanerről, Jelenések könyvének 14. fejezetében, ahol a 3-as angyal üzenet hangzik, és a 3-as angyali üzenet, tehát az utolsó kegyelmi üzenet befejezése után mit olvasunk? Jelenések 14 rész, 14 verstől. És láttam, és íme valahogy fehér felhőn ülve valaki, hasonló az ember fiához, a fején aranykorona, és a kezében éles sarló. Más angyal jöve ki a templomból, nagy szóval kiáltván annak, aki a felhőn ül vala, indítsd a sarlat és arass, mert a földnek aratnivalója megszáradt. Bocsájtál azért, aki a felhőn ül vala, ő sarlóját a földre, és learattatik a föld. És más angyal jöve ki a mennyből, a templomból, és annál is éles sarló vala. Más angyal is jöve ki az oltártól, akinek hatalma vala a tűzön, és kiállt a nagy szóval annak, akinél vala az éles sarló, ezt mondván, bocsásd a te éles sarlódat, és szedd meg a föld szőlének gerezdéjét, mert megértek annak szőlői. Bocsájta azért az angyal az ő éles sarlát a földre, és a földnek szőlőit megszedi, és veti az Isten haragjának nagy borsajtójába. Ez hasonló, amit az előbb Jóelnél olvastunk. Ott is ugyanerről volt szó, hogy tetézve a kád, ömlenek a sajtók, és hogy az Úr gyűjti oda népét a ítélet völgyébe, a tömegek völgyébe. Ez a két jövendőlés egy. És ott teljesedik Armagedonnál. Ezután lesz. Nem tudjuk hány év telik el, de látjuk kialakulását. A népek és a nemzetek között, hogy mondjam, osztályoznak, tömörülnek egyik a másikhoz. Ahogy a gyűlölet éleződik, mindig jobban erősödik, és látjuk, mindig nagyobb és hevesebb módon tör ki egyiken és a másik ellen. Ebben az időben élünk most. Jövendőlés, történelem. Benne vagyunk, de teljesedésen még azután lesz, de folyamat már megvan. És ennek a fényében láthatjuk, hogy Isten nem cselekszik semmit, még meg nem jelenti. Ha ezt olvassuk, tovább tanulmányozzuk, azt is megérthetjük, hogy a társadalmi állapotok milyenek. Amikor az emberek, Lukács 21-ben elhalnak a félelem miatt, azoknak várása miatt, amik a föld kerekségére következnek. Mert az egek erősségei megrendülnek. Mik az egek erősségei? Azok a törvények, amelyek a természet uralja. De úgy látszik, mindenki megy medréből, mindenki megy helyéből.
Olyan események történnek, amelyek sohasem szoktak történni. Igaz? Orkánok, viharok, amik a meleg, forró égő alatt történnek, most itt vannak. Azt látjuk, hogy Antarktiszról nem tudom milyen föld résznagyságú jég olvad le. Mi mondják, hogy mi lesz a következmény. Sokat lehet erről olvasni. De mondhatjuk Dáviddal a Zsoltáriról. A te világosságod által láthatunk világosságot. Ahogy Isten ezt kinyilatkoztatja igéjében, és leíratta az ő törvényben, hogy én vagyok, aki mindezt kijelentette. És meg is cselekszi. És ő viszi végbe, vagy engedi végbevenni, hogy a gonosz végezze a munkát. Mit teszünk mi? Mindezt látva, mit teszünk mi? Sofoniás azt mondja, erre hívja fel a föld lakóit, akik mindezt látják. Sofoniás 1 rész. Olvasom a 14 verstől. Közel van az Úrnak nagy napja, közel van és igen siet. Az Úr napjának szava keserves, kiáltoz azon a hős is. Haragnak napja az a nap. Szorongatásnak és nyomorúságnak napja, pusztításnak és pusztulásnak napja, sötétségnek és homálynak napja, felhőnek és borúnak napja, kültnek és tárogatónak napja, megerősített városok ellen és a büszke tornyok ellen. És megszorongatom az embereket, és járnak, mint a vakok, mert vétkeztek az Úr ellen, és kiontatik vérük, mint a pors, testük, mint a szemét. Sem ezüstjük, sem aranyuk nem szabadíthatja meg őket az Úr haragjának napján, és az ő féltő szeretetének tüze megemészti az egész földet, mert véget vet, bizony hirtelen vet véget a föld minden lakosságnak. Félelmetesek ezek a kijelentések? Félelmetesek? Milyen ez az Úrnak napja? De nézzük meg. Második fejezet így kezd. Térjetek eszetekre, eszméljetek fel ki arcátlan nemzet, mielőtt szülne a végzés, mint a polyva szállt tó az a nap. Míg rátok nem jön az Úr haragjának tüze, míg rátok nem jön az Úr haragjának napja. Keressétek az Urat mindnyájan e föld alázatosai, akik az ő ítélete szerint cselekeztek. Keressétek az igazságot, keressétek az alázatosságot. Talán megoltalmaztattok az Úr haragjának napján. Profitáltal az Úr bemutatta ezen szövegekben. Mi a tennivalójuk azoknak, akik az Úr világossága szerint figyelik, szemlélik a dolgokat. A te világosságod által látunk világosságot. Ha annak a fényébe tekintjük a jövendőlés és a történelmet, akkor felismerjük, mit jelentett ki az Úr, hol állunk a világ történetében, és mi áll előttünk, és alkalmunk van felkészülni. Hogyan kell felkészülni? Térjetek meg. Mielőtt szülne a végzés, míg rátok nem jön az Úr haragjának napja, keresétek az Urat. Adja, hogyha mindezeket megértsük. Gondolkozunk ezeken. Ismerjük fel ebben, mindezekben az ige, a Biblia. Tehát Isten csalhatatlan szavának bizonyos voltát és igazságát. Ismerjük fel. Késztessen bennünket ez hódolatra, félelemre, tiszteletre Isten iránt, késztessen bennünket valóban igazi megalázkodásra, hogy adjuk át magunkat néki, térjünk hozzá, és akkor, amikor a világ lakóira eljön a pusztítás, Isten gyermekei számára oltalom lészen, sátor lészen, minden vihar, tűz és minden veszély ellen. Megígérte. És amit ő megígért, ő is cselekszik. És segítsen, hogy Atya, hogy is el tudjunk jutni, hogy mi is az ő oltalmában, szabadításában részesüljünk. Akkor azon események közepette, mikor az egész világ látjuk ilyen pusztulásban, megsemmisültben fog részesülni. Segítsen, hogy ebben mindjárt látjuk egyáltalán. Köszönjük a szolgálatot. Akkor az Úr dicsőítésre reméljük Katalin a beszédet. Maroknyi nép, de
hite sziklát tördel. Istenén kívül nem néz egyebet, szívében ott ég Jézus csodás hite, és zászlaján a 3-as üzenet. Megszentelt nép, jövendőlések népe, bátor szavától borzong a világ. 20. század, Inigo Bábelének viszi az Isten mentő szózatát. Ha csak közöny és szidalom a válasz, s a nehéz harcban elcsügged a kar, reménnyel néz a közelgő királyra. Ó, jövel, Uram Jézus hamar! Köszönjük szépen! Köszönjük! Hallgassuk meg még tovább is a dicsőítést. Ó, mi barátunk Jézus, aki mindenkor segít, jó eléje imádod, mi éltünk ügyeit. Gyakran szívünk felzavarjuk, s nyugtunk teljesen kihal, mert az Úr elé nem hoztuk, imában ügyünk hamar. Jön a bú és kísértése, nincsen öröm csillagos, ne csüggedj el jórákban, az Úr elé lép legott. Ha legnagyobb a szükséged, közelben van a segély. Hozd az Úr elé imádban, ami kínos figyelmény. Fáradt vagy és megterhelve, jó esnék az enyhülés. Fáradtak ereje Jézus, hozzájönni jó nekés. Egyedül ház elhagyatva, tanulj benne bízni csak, és hoz mindenkor vidáman az Úr elé dolgított. Köszönjük! Köszönjük! Továbbiakban hallgassunk meg egy énekszámot.
Jézus az én hőm megváltó, mindenem övé. Köszönjük szépen. Köszönjük. Köszönjük, hogy énekeljük együtt a 340-es ének. Míg Jézus benne. Hányos szám? 340-es. 340. 40-es. Vonuljunk be egy imára, és Zsófi bácsit megkérjük egy imára. Örökkévaló szerető mindennatunk mennyegő édesatyám, hálásson a szívünk ellen alkalommal, hogy együttesen dicsőíthetjük, magasztaljuk szent nevedet, áll negeden drág igét a mi szívünkbe, végy szívünkbe szent törvényed. Törvényed legyen mindig az én szívem ködepete. Áld meg őszinte hűséget gyermekeidet. Egyesítse bennünket, hogy elérjük az élet férfiú teljes mértékét. Áld meg hű gyermekét a széles világon, ha bár testben távol vagyunk, de lélekben egyek vagyunk, amiként egy vagy a mi atyánkkal. Fekedd el könyörgésünk szavát, hallgassad meg imáinkat, jusson elébe, mint Júlia füst, hogy nagy neved dicsérj, Isten mindent megtettél, drága megváltunk, szent életét fizetted, szent véred folyt érettünk, mint bűnösökét. Áldozd ránk szent áldásod, korra való tekintettel bocsáss meg bűneinket, írd be a nevünket az élet könyvébe, amely a bárányi. Hallgassad meg könyörgésünk szavát, és maradjál velünk életünk minden percében, mert Tiéd, Uram, az ország, a hatalom, a dicsőség most és mindörökkön. Amen. Amen. 24-es. Hányos is? 24. És megjelösen Biblia javítja meg. 24. Igen. Hát azt mondtam. Igen. Most már. Ó, Szent Biblia, javítja meg a helyzetet. Ez Bibliában
köszönjük az Úrnak ezt a délutáni tanítást. Nekem elszorult a szívem így hallgatni, ezek a jövendőlések, ezek nagyon élesen megmutatják, hogy mi van ma a világban. És magamból kiinduló, hogy én mennyire felkészületlen vagyok még. Hát adja az Úr mindegyikünknek, hogy a maga módján minél több ismeretet tudján szerezni, és minél jobban tudja elsajátítani Isten igazságát, és felkészülni a nagy feladatra, mert mindenkire nagy feladat vár. Ámen. Még egy éneket énekeljünk el, a 368-as. Bízom benned, Uram. 368-as. 368. Igen. Bízom benned, Uram Jézus, benned bízom egyedül, kísérjemed állja holdó, az biztos üdvözül. Bízom benned, Uram Jézus, te nagy kegyelmű, drága hű megváltó. Én bízom benned, Uram Jézus, igény visszad reám. Mint a vászon gyenge bárány, úgy vezet folytás kezem. Annak, aki rám tekint, csak esni nem lehet. Bízom benned, Uram Jézus, te nagy kegyelmű, drága hű megváltó. Én bízom benned, Uram Jézus, igény visszad reám. Gondot is viselsz rólam, hordod minden teremet, hogy ne bízz a szívem abban, ki engem úgy szeret. Bízom benned, Uram Jézus, te nagy kegyelmű, drága hű megváltó. Én bízom benned, Uram Jézus, igény visszad reám. Bízom benned, Uram Jézus, add, hogy mindig így legyen. Bízzam benned bármi éljen, és bízzam szüntelen. Bízom benned, Uram Jézus, te nagy kegyelmű, drága hű megváltó. Én bízom benned, Uram Jézus, igény visszad reám. Ráborult az éjszaka a föld kerekére. 195-ös. Valakinek megjegyzése, kiegészítése, hozzászólása, kérdése. Az elhangzottakhoz van-e? Megértettük-e? Na, tessék, lehet hozzászólni. Tibor is. Megkapta a választ valamennyire? Nem tudom, világos volt. Tehát még egyszer ismételni, hogy honnan indulunk ki a profécia
az események értelmezésében. Honnan indulunk ki? Heródban náluk voltak. A 3 szarvok kiszabításától. Ugye, itt van a fenn 10 szarval. 3 király 3-szor kiszabítatik előtte, azaz 3 király megalázása árán jön létre, fejlődik, jut hatalomhoz a pápai Róma. Van egy pogány Róma, és aztán van a pápai keresztény Róma. Ekkor adták, már 33 adták Justinian a pápának, római püspöknek a hatalmat, bízta meg, hogy a többi püspökök mind a lábnak vetve néki, és pedig 36-tól pedig 38-ig a háború volt. És 38-ban legyőzték a gótokat, és akkor uralomra jutott a pápa hatalom. Ekkor kezdődik. Most innét kell kezdeni a 1260 évet. 38-tól. 1938, csak 538-tól, bocsánat. 538-tól számítjuk a 1260 évet, mert az utolsó, harmadik szarv akkor épedett ki. Akkor szint meg az akadály, hogy a római püspök hatalomhoz jusson. Ekkor vette kezeit uralma, és 1798-ban, 1760 évvel később, 6. Piusz fogságba ítélték és meghalt. Halálos Ez lett. nagyon tanulságos. Ez nagyon tanulságos. Igen. Nem tudom, tehát évszázadtól volt. Most, ha pedig tovább nézzük a Bibliát, azt mondja a Jelenések könyve, ezután látték más fennevadat feljönni. És ez melyik volt? A kétszarú. Tessék? Amerika. A kétszarú fennevad. Protestáns Amerika. Ezután a pápaság hatalmának megtörése után jön, fejlődik ki amerikai, a protestantizmus. És a protestánsok, ezek itten látjuk, egyesülnek, és az egyesült protestantizmus behódol a katolicizmusnak. Csinálják meg az előbbi fenevadnak, meg imádják a népek az előbbi fenevadat. Most ennek a kialakulásnak a vagy. Érthető? Ez a folyamat. Nem tudom, hogy világos-e megérthető a profécia jön a Bibliából, és így tudom. És ezért kell, tehát a keresztények, az őszintén keresztények számára semmi sem homályos, semmi sem kétes. Jövendől is világosan mondja, hogy megjelenik a rendelet, aki nem veszi fel a fennevad bélyegét kezére vagy homlokára, az semmi nem vehet, semmi nem adhat. Igaz? Tehát üldözés. A pápaság visszanyeri középkori hatalmát, meg fognak ismétlődni a középkori üldözések, mindazokkal szemben, akik Istenek engedelmeskednek. De mivel fejeződik be a harmadik angyal üzenet? Ki tudja? Ha valaki. Az is hiszik az Isten aranyából. Utána, az a fenyegetés, utána mi van? Itt van a szentek békességes törése. Itt, akik megtartják Isten parancsolatát és Jézus igét, majd akkor. Akkor dől el, hogy keresztények vagyunk-e. Felkészültünk-e, magunkévá tettük az evangélium igazságait, egyesültünk-e Krisztussal, igényeltük, megkaptuk az ő erejét, hatalmát, szent lelkét, és akkor arra az időre vonatkozik, ugyancsak olvassuk a Jelenések 3 rész, a filadelfiai gyülekezet tessék? Angyalának írd meg. Így meg. De a filadelfiai gyülekezethez írt levél befejező szavai. Mert a filadelfiai gyülekezethez írott búcsúszavak, az a Laodicea korszak győzőjének szólnak, nem? Mert azok már átjöttek a Laodicea korban. És azzal így mondja. Mivel megtartottad az én béketűrésre intő beszédeimet, én is megtartalak téged a megpróbáltatás idején, mely az egész világra eljön, hogy megpróbálja a földakot. Azokra vonatkozik az ígéret. Mennyire szövegszerint? Jelenések 3 rész, 10 vers. Íme, ha eljövök hamar, tartsd meg, ami nálad van, és senki el ne vegye a te koronádat. Mivel megtartottad az én béketűrésre intő beszédet, én is megtartalak téged. Hol? A megpróbáltatás idején, mert az egész világra eljön. Tehát amikor eljön az utolsó legnagyobb próba Isten gyermekei népe számára, Isten megtartja őszintén gyermekeit, akik vele egyesülnek, vele összekötetésben élnek, őszintén neki szolgálnak, bűneikkel elfordulnak.
Én megtartalak téged. Azoknak nem ártott. Hogyan készülünk fel azok az események? Ma. Ma döntsük el. Ma. Nem holnap, nem akkor, ma. Tudjuk, a Tapasztalat Látmások című könyvben azt mondja, hogy akik akkor majd nem akarják felvenni a fenyevad bélyegét, azoknak ma kell erősen elhatározni, hogy mi nem tiszteljük az ő intézkedéseit. Elkezdtem mondani az én tapasztalatomat, hogy mentem át a katonaságon, oda nem visszük rá? Igen. Hogy mikor a papuskát a kezembe adták, hogy célozz, hogy kell célozni, hogy kell tartani, meg lőni, hát csak egy papuska volt, és akkor azt kérdeztem, ma 13 éves vagyok most, 7 év múlva hívnak be katonak, 7 év múlva kerülünk ezért a börtönbe. 13 éves korban ezért a börtönbe kerülök 7 év múlva. És ezt mindig, hogy mondjam, számoltam. Még 6 év, még 5 év, még 3 év, még 2 év. És elhatároztam, hogy börtönbe megyek. Egy szöveg volt mindig előtte. 1 Korintus 10-10. Nem hagy feljebb kísérteni, mint hogy elszenvedhetitek. Sőt, a kísértéssel egyetemben a kimenekedést is megadja néktek. Ismerik a szöveget? Ez ott tudatomban. Jó, és a próbába visz. A tüzes vassal szemükben rólam a húst ki lehet bírni. Miért? Mert nem hagy feljebb kísérteni, mint hogy elszenvedhetitek. Megengedi, ki lehet bírni. A jelesek tőlem függ. Nem engedek. Így mentem be. És mikor kijöttem 4 év múlva, Csak ennyi jó. visszanéztem, ennyi volt az egész eset. Pedig akkor a börtönből. Akkor a börtönben nem ott kell. És tehát úgy azt mondja, én is megtartalak téged. És gondoljuk azt, amikor kinyílt a börtön cella ajtója minden szombaton. Szombatista kilépni, akkor utána visznek egy zárkába, ahol kezelésbe vesznek. És ott kezelésbe lettem. Elmondok egyet a sok közül. Búj és a gyalázat és a keménység. Hát persze nem ettem a zsírosat. Nem baj, elmondom? Nem ettem a zsírosat. A mi emeletünk Puglára 2 emelettől 6 emeletig voltak rabok. A második emeleten az abszolút gyenge, csíke dolgok, hát katonai dolgok, de abszolút gyenge dolgok. A harmadik már szigorúbbak, a negyedik még szigorúbbak. Mi voltunk az 5. emeleten, és a 6. emeleten voltak a halálra ítéltek. Tehát majdnem, látjuk, majdnem szigorú. Tessék? A halálra ítéltek ott a 6. emeleten. Tehát mi alattuk voltunk egy fokkal, ugye ennyi. És szombatista kívül. Nem ettem úgy. Egyszer ahhoz, egy 3 literes konzervdoboz. Tökfőzeléket. Az volt az ebéd, a rabok elítéltek számára, és ilyen 3 literes konzervdobozból főzték. Na, egyek. Azért hoztak úgy, nem hiszem, hogy egyek. Éhes vagyok, egyek. Hát én így állok a falnál, hát itt van szép. Állok a falnál, tartom a tudnik, és vár. Elmegy, megsétáltatja, minden emeletnek volt egy fél óra séta minden nap, minden reggel. Megsétáltatja az egyik emeletet, eltelik a fél óra, visszajön, oda jön hozzám. Megsétáltatja a következő emeletet, visszajön. Mert nem mondjad, hogy hús volt benne. Hát zsíros volt, hát nem vettem a zsírosat. Hát nem vettem azot, amit főztek. Hát aztán így végig sártatja mind a 5 emeletet, 6. emelet nem sítáltattam. Végig sítáltatja, nem vett. Hát aztán, ahogy vége volt a sétának, akkor ő végzi ott az emeleten, mit tudom, milyen dolgát, én meg csak ott állok. Egyszer csak hallom, hogy a emeleteket elválasztó óriás nagy vasrácsos kapu, ugye, ami kinyitották, csörgő, zörgött. Csak hallom, hogy az ár csikorog benne, és nyikorog, és jön, és becsapódik, meg zárja. Jött valaki, és akkor az mondja, gyere te, van egy szombatistán. Mondja.
akkor aki jött, az mondja, hadd lássam. De benne ott nem fúny, ugye? És ahogy ott állok, fogva ezt a konzervőzt, és akkor hozzám mennek, ugye lehet én hátaláltam rajtuk hozzám, ráteszi a kezét a vállamra, megfordít, és nézzelek, te pondró. És mi van benne, mindez. És akkor meglátsz, hogy nem eszik? Azt nem. Kiveszi a kezembe, és a fejemre borítja. A 3 literes tökfőzelék. Hát persze, hát miért, hogy tiszta tökfőzelékes lesz. És hát persze még nagy hajam volt, akkor a fejemből a tökfőzelék lecsúszott mind a mögöttem lévő ágyra, úgyhogy csak a hajam volt tökfőzelékes, mint a vállam volt egy forinti nagyságú, tiszta málta. Erre dühös lett. Ott olyan pofozom neki, és a másik oldalon, másik. Az meg visszapofozom. Szóval így labdáztak egy darabig. Dühök. Akkor aztán hoztak egy csövő vizet. Mosakodjam meg. De úgy mosakodjak meg, hogy kijelentették, hogy fel is kell törölni. Törje fel a vizet. Megmosok. Mondom, őmester, hajtás. Hogy szombaton otthon megmosakszom. Az olyan természetes. Ha kiölik a víz, feltöröljük. Az olyan természetes. De őrmester bajtás azért öntöttek ezt a vizet, hogy milyen szombaton nem dolgozok, ezzel akar rábírni, hogy szombaton dolgozok, tehát promokevítette. Ezért nem töröljük föl. Erre másik pofon, visszalegyint össze. Ezt így tettem a szombatok egy jó darabig. Egyszer így, egyszer úgy, egyszer amúgy. Csak azért, és erre, na jó, mind azt mondtam, hát ennyi volt, de ez semmi. Ez semmi sem. És sokkal többet vártam. Miért? Lélekben felkészültem. Lélekben annyira fel voltam készülve az eseményre, hogy mondta, ha tüzes vassal szedik ragamas, azt is kibírom. Mert megígérte Isten, nem hágy fejjel kísérteni. Van-e ilyen bizalmunk és hitünk Istenben? Ez a kérdés. Igaz? És így kell előre tekintenünk az előttük álló eseményekre, nem? Miken kell átmennünk, milyen próbák érnek, de milyen próbában vagyunk. Ezt is figyelembe kell venni. Vajon most a kicsi próbákban tudunk-e ragaszkodni Istenhez hűségesen, hogy nem? És ezek készítenek bennünket a napokban. Tehát akkor megértették a proféciát, hogy... Még egyszer az, hogy miért a vízből jönnek ki ezek a víz, van Bibliánál? Népek, nemzetek. Jelenések 17 rész. Jelenések 17 rész 15 vers. Tehát olvasok el hangosan, mit jelent el? És mondd nékem a vizek, amelyeket láttál, ahol a parázna ülő népek, azok is sokaságok, és nemzetek és nyelvek. Tehát a víz, itt a tenger, itt az esetben a tenger, népeket, nemzeteket, sokaságot jelentek, tehát az európai népeket. És az európai népeknek egymással való háborúskodása következik, egyik legyőzi a másikat, és így létre így győzte le Médo-Perzsia Babilont, Görögország Médo-Perzsiát, így jöttek létre egyik a másik után, ahogy tehát a tengerből a népek, nemzetek sokaságok háborújából kijöttek. Most a kétszavú fennevad pedig a földből jön fel, ugye? Az nem háborúskodás által fejlődt, kijött létre, hanem az Amerikai Egyesült Államok az csendesen növekedett, szaporodott, békesség. Értjük? Annak a jelentőség, hogy tehát nem háború egyik nemzetnek a másik legyőzése árán jött létre, hanem ő maga csendesen, békességben fejlődött, szaporodott, gyarapodott, cselekedett.
Fő napfényben érő kalászok hozzád sarlót álmodnak. Kérdik, hol vagytok, miért nem arattok, már múlnak hasznos alkalmak. Kérünk, munkás, küldj meződbe, aratásnak dicső Uram. Hívni mennyei áldott csűrödbe, erre indít Golgota. Gyűjtsünk kévéket, hozzunk lelkeket, még az égen fenn a nap. Jézus megmondta, hogy mit készített annak, aki most arat. Kérünk, munkás, küldj meződbe, aratásnak dicső Uram. Hívni mennyei áldott csűrödbe, erre indít Golgota. Itt az aratás kell, a sok munkás egy se álljon tétlenül, hogy ha dolgozunk úgy, mint senki más, úgy lesz áldott életünk. Kérünk, munkás, küldj meződbe, aratásnak dicső Uram. Hívni mennyei áldott csűrödbe, erre indít Golgota, amely soha el nem múlik, oda vágyom igazán. Ott élek majd végtelenül, megszűnnek gyötrelmeim. Onnan Jézus hamar eljön, ő vesz élet terheit. Már is könnyebb, szebb és dicső, vállaiban a kereszt. Amióta Jézust láttam, mi örömmel hordta ezt. Én érettem, szeretettem, viselte a szenvedést. Miért ne tűrnék én is értem, nyomorgúny és megvetés. Miért is szomorítanám meg szerető mesteremet, ha feléje nem hajolnék, félni látna engemet. Nem félek én, mert hisz tudom, hogy a mennyben vezető, bár